Ezelőtt csinálták a legelső csihögőt. Nem tudom, az oroszok itt voltak még esetleg? Jaj, persze. Hát hogy jelentek? Hát nehogy azt mondta, azoknak a kocsiaikat darabolták szét, abból csinálták az alját. Már hogy milyen kocsiait? Hát ilyen urak, meg ilyen marhaságot. Hát bizony. Hát meg az uaznak az első meg De ezek között nincsen ura, meg uaz. Hát csak éppen az uaz az alja. Az alja az uaz, a híd. A híd. Az uaz híd. Meg a váltó. Meg a váltó. Terepváltó minden uaz. Azt nézzétek meg alaposan, mert az uazból van. Váltója mindenek. Ez már... A motor az lengyel. Ursus Tarlós. Úgy érzem, amilyen motor szalált a kócson, olyat tettek rá. Egyszerűen a meghajtást azt meg tudja csinálni. Ha bebújsz ez alá, lát 5 váltót. Látod itt a nagyon nagy váltó, a motor után rögtön, ott egy váltó, arra nézd meg a váltók, érted, ilyen karokkal váltsa. De minek ennyi váltó? Hát azért, mert terepbe mész, érted, tökigérő sárba. Na de ahhoz elég egy felező. Nem, nyakigérő homokba. Tehát azon a havon alig bír tárgyön, ott váltani kell neki. Érted, szétszakad a... Az egyesbe szétszakad az egész, szétcsap mindent. Egyesbe nem tudsz átmenni. Hát itt nyakigérő homokok vannak, te. You know I lay down late night. Egy átka van a csettegőknek, akárhogy nézzük. A túl sok kar. Tehát azért tényleg ehhez is kellett hívni egy specialistát, hogy kivegye felezőből. Ezen nincs. Abban nincs, igen. Ez egy letisztult konstrukció. Ezt ki csinálta? Hát, a Kőszegi. Ő a hányas számú csettegőmester? Hát ő az elsőkben volt. Hányan vannak körülbelül egyébként, akik itt csettegőt gyártanak? Hát itt azért vannak mostan, én legalábbis akit tudok, van a Fogli Bandi. És ott hányat csinálnak mondjuk egy évben? Hát az mennyi a megrendelő. De az körülbelül mennyi a megrendelő. Van amelyik lenyom 10-20-at? Nem? 1-et, 2-t, 3-at? Van Jani. Frank Jani van. Lehoczki bácsi meghalt már. Nem halt meg az öreg, hogy Meghalt, él vagy él még? És vannak különböző iskolák, hogy valaki mindig ilyen jellegű csettegőket csinál, ilyen típusú alkatrészekből, valaki más? Hát ez mindig attól függ. Mert először voltak a lenkerekesek, tehát azok a durogósok. Utána jöttek ezek a dízelek, meg azt akkor vannak nagyobb motor, és az már az MTZ motor. Például eres motort teszi föl, Zsiguli motor tesz meg az a divat. Akkor Zsiguli motor is van már. két telepváltó, meg a Várza Zsiguli szétmérés, eres motor tesz föl. Milyen eres? Hát a piros. Ilyen nem kékeres, hanem piros. Eres. Az a neve, hogy eres. Tudod, elő van a platója. Pont fordítva van mindez. Nagyon keveset eszik ezt. Ezt kimondottam, hogyha rendben van tartva, ezek nagyon hálás kis motorok. Nagyon hálás. Hány köpcent érjen? Hány köpcent lehet? Lóerőben? Nem, köpcentivel. Hát köpcentivel nem tudom, de lóerőben megmondom 30. 30? 30. Ez még a Martin Lacié volt. Tudod melyik Martin Laci? Ez én attól vettem meg, durogósan. Motor volt rajta, kérlek szépen, és ezt a motort már én tetettem rá, és én állam is már itt van, vagy 11 éve ez a csettegő. És a durogos motorra mi volt a baj? Gyönge volt. Gyönge volt. Nem bírtam vele permetőni. Csak 7 lovas volt. Nem bírtam vele permetőni, meg szőlőbe, tehát nehezebben bírtam menni. De ezzel meg permetelek, menet közben minden, úgyhogy... Ja, tehát egyszer elhajt
De hogyha még a Meg szivattyút az is. az igazság, hogy fönn van 10 hektó víz, megy a 3 henger, és erre szivattyú, és annak vinni kell, és azok a 7 lovasok, azok nem bírták. Érted, hogy aki csinálta, azt ügyeltek. Már nem érted. De kivötted? Itt? Én nem tudom, hogy miért csináltak ennyi sok kart rá. De vigyázz, mert még lüktetszet fog kapcsolni. Az a gond, hogy a 6 kar közül nem tudjuk, hogy melyikkel lehet a fejezőt kikapcsolni. Ezért a legváratlanabb irányokba indulunk el nagyon lassan. Vagy előre, vagy hátra. Ó, most például hátra. Ó! Gyuri, ha nem egy olyan lóféle típus. Jó, hogy van benne rüppet. Fajta lassú jármű gyártmány egyedi. Látod, milyen szép gumi. Tényleg létezik csettegőforgalmi. Hát hogy nem értem le? De hát figyelj, beletesszük a milyen olajt mondván, ilyen trafóolajtól kezdve, litium vagy minek hívják, mivel ment tegnap egy gyerek, te? Ritinus. Ritinus, igen, de várjál, van egy furcsaság, de most bocsán, van egy ilyen festékű, de most ott valami termék van. Hófehéret füstöl, de mind a rakéta, úgy lén a motor. De mondd már mi az? Mi lehet a termék? A terméknek a neve, hát biztos valamit, amit belekevernek a Ez mint egy festékbe. reklámszöveg, ez úgy hangzott. Hófehér, hogyan mondta? Hófehér füst, villám, motor, te mind a rakéta. Ilyen régi traktorból volt benzines. Persze. Hát a benzinessel kezdték ezeket. Utána lesz a BL-12-es, az már gázolajos. Valamikor ilyen locsoló motorok voltak ezek a... Nem tudom, a honvédségnél vagy valami. Ó, milyen szépen visszafújt. Hol mondta? Még jó, hogy nem köpött olajja föl. Nem köptök. Vigyázzál! Nem köptök. Olajja. Ezek ilyen aggregátort is hajtottak meg ilyesmit, áramfelészőket. With my baby on my mind. Nagyon szépen köszönjük és jó munkát kívánunk a disznóvágáshoz. Elhunyt már az állat? Már félbe van csak, hát én megígértem a Gabiéknak, és Nagyon akkor köszönjük. Köszönjük szépen. viszlát. Tiszteletem. És kellemes autózást a csettegővel. Vigyázz majd. Hát most lehet, hogy Ennyi volt.